Gondolkodtál már azon, hogy mennyire befolyásolja a stílusodat, az öltözködésedet az, hogy kik vesznek körül? Hogy a környezeted, ha tudatalatt is, befolyásolja azt, hogy mit tartasz divatosnak. Pedig a divat ennél sokkal tágabb világ. Érdemes egy kicsit kitekinteni, felfedezni más országok, más kultúrák ikonikus stílusát, és megtalálni azt, ami igazán hozzád illik. A skandináv divat világszerte az egyik legsikeresebb és legközkedveltebb divatirányzat. Vajon miért? Szerintem azért, mert egyrészt nagyon kényelmes, nagyon stílusos, időtlen, nagyon könnyen variálható, tökéletes inspiráció lehet, hogyha szereted a friss, letisztult, minimalista irányzatot. Ha szeretnéd felfedezni a skandináv stílus titkait, az öltözködést, a sminket, ha szeretnél egy kicsit kiszakadni a környezeted diktálta divatból, akkor mindenképp tarts velem. Először is szögezzük le, hogy a skandináv stílus az nem csak egy divat trend, hanem egy teljes filozófia is áll mögötte. Egyébként erről már beszéltem egy másik videómban is, majd ide belinkelem valahova, de most annyira felkapott lett a skandi stílus, hogy mindenképpen szerettem volna róla beszélni egy kicsit kibővített formában. A mai videóban megmutatom neked, hogy miért is működik olyan jól a skandináv stílus, milyen elemei lehetnek hasznosak a te számodra, honnan meríthetsz inspirációt, és elkészítjük ezt a mai skandináv sminket, ami egyébként nagyon-nagyon könnyű, és szerintem eléggé látványos, és tényleg akár kezdők is el tudják készíteni. Mutatok nektek egy-két valóban kézzelfogható mintát is, hogy tényleg hogyan öltözködnek a nők a hétköznapokban az utcán. Teljesen átlag embereket nézhetünk meg ebben a videóban. A skandi divat, vagyis a skandináv divat, az egy nagyon sajátos és nagyon-nagyon jól felismerhető divatirányzat. A minimalizmus, a funkcionalitás és az abszolút minőségi anyagoknak a használata jellemzi legfőképpen. Egyszerű, letisztult vonalak, semmi faxni, a színekben is nagyon visszafogott, általában a barnák, a bézsek, a fekete, a fehér, és ezek a nagyon finom földszínek azok, amik jellemzik. Nagyon gyakran előfordul a világos kék, vagy az oliva esetleg, vagy valamilyen nagyon halvány rózsaszín, de általánosságban szólva a fő irányvonal az a minimalista megközelítés. Ahogy ebben a videóban is láthatjátok, hogy ezek az emberek, ezek nem feltűnőek, nem túlzóak, de minden szettjük precízen megkomponált, harmonikus, és abszolút időtálló. De ahogy mondtam, ez a stílus nem csak esztétikailag erős, hanem tényleg egy filozófia is áll mögötte, hogy miért is kedvelik ezt a stílust a skandinávok. A svéd filozófia, tehát ahogy élik az életüket a lagom, vagyis ami azt jelenti, hogy se nem túl sok, se nem kevés, hanem pont elég. Ez tükröződik abszolút a divatban, a lakberendezésben, és az élet minden területén megtalálhatod ezt a lagom életérzést. Pontosan ezért ilyen az öltözékük is, egy egyszerű, könnyen hordható, kényelmes, minden alkalomra megfelelő ruhatárral rendelkeznek általában a svéd, illetve a skandináv hölgyek. Nincsenek benne túlzások, tényleg minden csak pontosan annyi, amennyi kell. Ugye azért általánosságban szólva a svéd nők azok nagyon szépek, tehát ez még jobban kiemeli ezt a szépségüket. A ruhák egyszerűek, de nagyon jól kombinálhatóak, időtállóak, és nagyon-nagyon jól kombinálhatóak. Így lehet, hogy kevesebb darabbal, de jobb minőségű darabokkal egy nagyon-nagyon jól kombinálható ruhatárat tudnak létrehozni. Egy másik nagyon-nagyon fontos dolog a skandináv divatban, amit a svédek nüsszignek neveznek, a dánok hüggének, tehát ami egy ilyen kényelmes bekuckózást jelent. Ugye itt nagyon hosszúak a telek, úgyhogy ilyenkor hideg van, és szeretnek bekuckózni otthon, melegbe, pihepuha anyagokkal körülvenni magukat. Tehát ez a kis meghitt lazulás, talán így lehetne legjobban lefordítani, és ennek nagyon-nagyon fontos szerepe van a divatban is. Ezért hordanak nagyon sokszor tényleg minőségi, pihepuha, kasmír pulóvereket, mindenből egy ilyen nagyon... Tehát a kényelem és az, hogy jó érzés legyen a bőrnek, amit viselnek, az nagyon-nagyon fontos a skandinávoknál, illetve a jó minőség. Ezek a puha, meleg kötött pulóverek, oversize kabátok, természetes anyagok, ezek mind-mind ezt a
kózi, kényelmes, bekuckózós életérzést tükrözik. Ők nem szeretnek kényelmetlen, de nagyon csinos ruhákba feszengeni, hanem sokkal inkább ezt a laza, légies szabású, kényelmes, de egyben elegáns divatot követik, vagyis teremtik. Tehát mondhatjuk, hogy a skandináv stílus az nem csak egy divatirányzat, hanem egy életérzés is, amely a harmóniára, a praktikusságra, az időtállóságra, illetve a jól kombinálhatóságra törekszik. A kevesebb, de jobb elv, ugye, ami a skandináv életérzésből adódik, mellőzik abszolút a felesleges díszítéseket, sokkal inkább a természetességre, a jól kombinálhatóságra törekszenek, és úgy választanak, hogy lehetőleg a ruhadarab több szezonon keresztül is hordható legyen. Hogyha a skandináv divatról beszélünk, akkor mindenkinek az H&M ugrik be elsőként, teljesen jogosan, hiszen az H&M ugye teljesen átvette az uralmat a világ fölött, a világ minden területén találhatsz H&M boltot, tehát kétségtelenül ez az egyik legismertebb svéd márka, de a skandináv nők ruhatárában ennél sokkal érdekesebb és kifinomultabb brandek is megtalálhatóak. Ha tényleg szeretnéd elsajátítani a szkandi stílust, akkor érdemes megismerkedni néhány olyan márkával, amik ezt az abszolút letisztultságot, eleganciát és minimalizmust képviselik. Ezek a márkák tökéletes inspirációként is szolgálhatnak, tehát nem az a cél, hogy most te innen kell, hogy rendeljél, hanem olyan feelinget, olyan érzetet adnak, ami által te is meg tudod teremteni a saját ruhatáradban ezt a skandináv stílust, úgyhogy ezeket inkább inspirációként mutatom meg nektek, hiszen Magyarországon annyira nem elérhetőek ezek a márkák, de azt javaslom neked, hogyha neked tetszik ez a stílus, akkor látogass el ezekre a weboldalakra, és nézegessed az összeállításokat, hogy hogyan rakják össze a különböző ruhadarabokat, mert szerintem ez mindenképpen egy nagyon-nagyon jó inspirációforrás lehet. Nem kell mindent egy az egybe lemásolni nyilvánvalóan, hanem találd meg azt, ami a te stílusodnak a leginkább megfelel. Az első, amit meg szeretnék említeni, az az Other Stories. Ez az H&M-nek a testvérmárkája, prémium kategóriás testvérmárkája, ami a Los Angeles-i, párizsi, stockholmi design stúdiók által inspirált ruhadarabokat mutatnak be. Az Other Stories az a svéd letisztultságot ötvözi egy ilyen romantikusabb bájjal, egy nőiességgel, és szerintem elképesztően jó dolgokat lehet kapni, hát sokkal borsosabban, mint az H&M, ezt szögezzük le. Minden megtalálható itt, ami mondjuk egy skandináv nő számára fontos lehet, oversized kabátok, blézerek, pihepuha kötött pulóverek, klasszikus, de mégis különleges ruhák, és ami érdekes egyébként az Other Stories-nál, hogy nem csak ruhadarabokat árulnak, hanem nagyon sok szuper jó kiegészítőt is, fülbevalókat, táskákat, cipőket, és ezen kívül van egy kozmetikai vonaluk is, sőt, még parfüm vonaluk is. Egyébként a parfümjeik fantasztikusak, mindenféle fajtát lehet kapni, akár parfüm olajban, vagy a hagyományos fújós parfümben, de nagyon-nagyon jó illataik vannak, és egyébként egészen elérhető áron, úgyhogy ezeket érdemes felfedezni. Reméljük, hogy egyszer Magyarországra is eljut az Other Stories, mert szerintem abszolút szüksége lenne rá a magyar divatvilágnak. Ha olyan ruhadarabokat részesítesz előnybe, amik letisztultak, elegánsak, de mégis van benne egy kis különlegesség, egy kis extra csavar, akkor az Other Stories az egy tökéletes inspirációforrás lehet számodra. Egy másik márka, ami szintén az H&M csoport tagja, a COS, vagyis a Collection of Style. Ez is egy elképesztően jó márka szerintem. Tiszta vonalak, minőségi anyagok, abszolút az időtállóság és a minimalizmus jellemzi ezt a márkát. A COS tényleg annak szól, aki a kevesebb, de jobb elven szeretne vásárolni, és azoknak, akik szeretik az elegáns, de mégis funkcionális ruhadarabokat. Itt megtalálhatsz lazasszabású gyapjú kabátokat, minimalista ruhákat, struktúrált blézereket, ingeket, tehát tényleg nagyon exkluzív és nagyon szép minőségi alapanyagból készült ruhákat találhatsz a COS-nál. Úgyhogy ha szereted tényleg ezt a nagyon letisztult divatot, akkor mindenképpen javaslom, hogy kukkancs be a COS weboldalára. Nem mehetünk el a By Malin Birger márka mellett, ami egy kicsit egy bohém eleganciát ad a viselőinek. Ez a márka tényleg egyedülálló
egyedülálló abból a szempontból, hogy ötvezi ezt a skandináv letisztultságot egy ilyen nagyon finom, bohém nőiességgel. Malin Birger ruhái egyfajta, hát egy ilyen effortless chic érzetet adnak, tehát egy ilyen laza elegancia, most hogyha szép magyarsággal akarom mondani, lágyesésű anyagok, jól szabott nadrágok, finom részletek, úgyhogy ha te egy picit a nőiesebb divatot szereted, akkor látogass el a weboldalukra, és biztos vagyok benne, hogy nagyon sok inspirációt fogsz találni. Ha szereted a luxust, de a laza stílust, ami nem mesterkélt, nem erőltetett, hanem csak tényleg természetesen elegáns, akkor a Malin Birger a te márkád. Philippa K, vagy Koa, az egyik legklasszikusabb svéd márka, ami tényleg a fenntartható luxust, a minimalista eleganciát képviseli, és a lényege az, hogy ezek a ruhák tényleg nem egy szezonra készülnek, hanem nagyon-nagyon jó minőségűek, és nagyon jó alapdarabok lehetnek. Szabásukban és minőségükben is időtállóak, letisztult formák, kiváló szabás, abszolút minőségi prémium kategóriás alapanyagok, és tényleg a tökéletes példája a Philippa K a skandináv slow fashion mozgalomnak. Szóval tényleg ez egy abszolút klasszikus és időtálló divat, amit a Philippa K kínál. Ha olyan ruhatárat szeretnél építeni, ami stílusos és tényleg évekig releváns és divatos marad, akkor a Philippa K stílusa az egy nagyon-nagyon jó választás lehet. A minimalizmus és az elegancia az, ami jellemzi. Mindenképp akarok mutatni egy másik fast fashion-t is, ami egyébként itt az H&M-nek az egyik versenytársa, és ez a Lindex. Hasonló árkategóriában van. Talán egy kicsit magasabb árban, mint az H&M, de nem olyan nagy a különbség, és ez is egy nagyon közkedvelt márka. És ennek az oka nem más, hogy egy megfizethető, de nagyon stílusos vonalat képvisel, ami egyre nagyobb hangsúlyt fektet arra, hogy tényleg fenntartható is legyen. Tehát egyre próbál eltávolodni a fast fashion vonaltól. Egyszerű, hordható darabokat kínál, amit tényleg a skandináv nők nagyon szívesen viselnek. Talán mondhatjuk, hogy ez egy picit érettebb divatot képvisel, mint az H&M, inkább ugye az H&M az nagyon a fast fashion diktálta divatot követi, tehát nyomja ki az új kollekciókat a legújabb divat szerint, ami egyébként nem egy rossz dolog, tehát hogyha valami trendi darabot akarsz venni, akkor azt az H&M-nél biztos, hogy megtalálod. A Lindex ezzel szemben sokkal inkább próbálja ezt az időtállóságot sugallni, tehát inkább alapdarabokat és ezt a minimalizmust próbálja sugallani, amit ugye itt nagyon kedvelnek a hölgyek. Tehát ugye ezek a brandek, amikről beszéltem, ezek ugye alapdarabokat kínálnak, és nagyon sok esetben mondjuk a kicsit érettebb korosztályhoz szólnak, úgyhogy mindenképpen szerettem volna bemutatni két olyan márkát, ami az abszolút a fiataloknak a kedvencei. Nem lehet elmenni az Acne Studio mellett, hogy kell ezt ejteni? How to pronounce Acne Studios. Nem lehet elmenni az Acne Studios mellett, ami ugye az egyik legnagyobb luxus márka, világszerte ismert, de egy svéd márka. És bár itt is továbbra is jelen van a minimalizmus, de azért az Acne Studios az egy sokkal érdekesebb alternatívát kínál, egy sokkal fiatalosabb alternatívát. Sokkal merészebb, és az avantgárd divatot ötvözi ezzel a letisztultsággal. Nagyon sok oversized blazereket lehet találni, ugye az Acne Studios az egy farmer márkaként indult, úgyhogy nagyon sok ilyen statement farmert lehet kapni, nagyon érdekes és izgalmas megoldásokkal. Merész grafikai minták jellemzik, nagyon klassz, érdekes kiegészítőket lehet kapni, és egyébként azt hiszem a tavalyi évben kijött egy parfüm kollekcióval is, ami egyébként egy fantasztikus illat, én magam is megszagoltam. Azt hiszem, hogy Frederic Malle csinálta, de nem vagyok benne 100%-os, de minden esetre megszagláztam a parfümjét, egészen elképesztő. Azért az Acne Studios az egy nagyon borsos márka, és ez így van a parfümjével is, de mindenképpen egy abszolút kiemelkedő márka. Hogyha szereted az egyedi, modern darabokat, akkor mindenképpen érdemes böngészni a weboldalukat, és tényleg nagyon-nagyon jó styling ötleteket is lehet látni az oldalukon, főleg a fiatalabb korosztálynak. És akkor a legnagyobb globális szenzáció a Nelly,
Ugye a Nelly az főként az online térben aratott nagy sikert, de egyébként most megnyílt a boltja pont, majdhogy nem a Suling mellett, mert ugye mi a belvárosban vagyunk az abszolút legközepén, és megnyílt a Nelly bolt, egy kétszintes, gyönyörű szép bolt, és nagyon szép dolgokat lehet kapni, de hát a Nelly az sokkal inkább követi egy picit a globális trendeket, tehát abszolút aki az Instagram divatot kedveli, az meg fogja találni itt a saját kedvenceit, de azért még mindig nagyon-nagyon érezhető a skandináv hatás, sokkal minimalistább, például, hogyha az Urban Outfitterrel hasonlítjuk össze, akkor ég és föld, tehát abszolút ez az elegáns minimalizmus áthatja a kollekcióit, amellett, hogy nagyon fiatalos, és tényleg követi az aktuális trendeket. Úgyhogy én ezt abszolút a fiatalabb korosztálynak javaslom, gyönyörű ruhák vannak, kis kardigánok, toppocskák, nagyon szuper farmerek, cipők, magas sarkúak, nagyon-nagyon szép dolgokat lehet kapni, és viszonylag megfizethető áron, szóval nem egy totálisan elszállt kategória. Nem tudok elmenni az ékszerek mellett, mert itt az ékszereknek azért eléggé fontos szerepe van, ugye a tökéletes stílusnak a megalkotásában, és ez szorosan hozzátartozik a skandináv stílushoz, a skandináv életérzéshez, a megfelelő ékszer. Itt nem látsz túlságosan sok ilyen óriás fülbevalót, hatalmas nyakláncokat, minden ugyanúgy visszafogott, mint hogy ezt a ruházkodásban is láthatjuk, és nagyon szeretnek azért ettől függetlenül különleges ékszereket viselni. Úgyhogy 2 márkát szeretnék megemlíteni, azt hiszem egyébként, hogy lehet tőlük rendelni Magyarországra is. Az egyik az a Snow of Sweden, vagyis ez egy általam nagyon-nagyon kedvelt márka, van is tőlük ékszerem, nem láthattátok, korábbi videóban van egy kis kollekcióm tőlük. Itt is ugye ugyanaz, a kevesebb-több alapon működnek a svédek, inkább befektetnek egy minőségibb ékszerbe. Ezek, amiket bemutatok, például ez a Snow of Sweden, ez sem egy ilyen horror kategória, hanem egy olyan ékszer, amit meg tud engedni magának egy normál ember is, de mégis egy olyan minőséget kapsz cserébe, ami biztosítja azt, hogy ezeket az ékszereket sokáig fogod tudni hordani, még hogyha nem is feltétlenül arany vagy gyémánt, hanem akár csak egy sima orvosi acélból vagy ezüstből készült ékszer, de mégis annyira különleges a dizájnja, és olyan szép a kidolgozása, hogy évekig fogod tudni hordani ezeket az ékszereket. Szóval a Snow of Sweden egy olyan márka, ami tényleg időt álló ékszereket készít, viszonylag letisztult vonalakkal. Ez gyakorlatilag tökéletesen passzol a svéd, illetve a skandináv felfogáshoz, illetve életstílushoz. Nagyon-nagyon szép és egyszerű, de nagyszerű darabokat. A másik általam nagyon-nagyon kedvelt ékszermárka az a Pilgrim, ez egy dán ékszer brand, és ez egy picit bohémabb, egy picit romantikusabb vonalat visz, ez is nagyon visszafogott, tehát nem kell ilyen óriás vabum fülbevalókra gondolni, nagyon pici, finom formák, de egy picit ilyen természetinspirálta, organikus formák, de ettől függetlenül továbbra is nagyon minimalisták. És arról nem is beszélve, hogy minden egyes darab kézzel készült, úgyhogy a minőség az tényleg nagyon a toppon van. Imádom ezt a 2 ékszerbrandet, úgyhogy érdemes ezeknek az oldalait is megnézegetni, és lehet, hogy találsz valami hasonlót esetleg Magyarországon is, ez is szerintem egy tök jó inspirációs forrás lehet. Na hát remélem, hogy most már értjük azt, hogy mitől ilyen érdekes a skandináv divat, és mitől ennyire népszerű világszerte, és remélem, hogy tudtok ti is ellesni egy-két tippet, trükköt. Bocsánat, hogy megállítom ezt a videót, de egy kis közérdekű közlemény következik, hiszen lehet, hogy még nem is jártál ezen az oldalon, még nem ismerjük egymást, úgyhogy mindenképp szeretnék bemutatkozni. Én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, és Svédország legnagyobb sminkiskolájának vagyok a vezető sminktanára, és ezen a csatornán többnyire divattal, sminkkel, stílussal foglalkozunk, úgyhogy ha érdekelnek ezek a témák, akkor bátorítalak, hogy iratkozzál föl, nyomd meg a kis csengőcskét is, és így nem fogsz lemaradni semmilyen klassz új videóról, amivel készülök a közeljövőben.
Ezen kívül arra is bátorítalak, hogy látogass el a blogomra, a boldal.com weboldalra, ahol szintén klassz, érdekes tartalmakat találhatsz ugyanezekben a témakörökben, sőt, hogyha feliratkozol a hírlevélre, akkor kapsz egy ingyenesen letölthető vásárlási kisokost, ami segít neked az okos vásárlásban. Nyugodtan kövess az összes social media felületemen, be fogom linkelni a leírásba, illetve csatlakozz hozzánk a Facebookon, a Facebook csoportunkban, ahol most egy hatalmas fogyókúra kihívás zajlik, de egyébként divattal, sminkkel kapcsolatos kérdéseket is meg lehet vitatni a mi kis közösségünkben, úgyhogy várunk szeretettel. Köszönöm szépen! Most nézzük, hogy milyen a skandináv smink. Ez is most globális szenzáció, a szkendi smink, úgyhogy nézzük meg, hogy mik a fő jellemzői. Nagyon-nagyon érdekes egyébként, hát ugye ez a smink, amit most itt el fogunk készíteni. Nagyon érdekes, hogy Skandináviában, Svédországban mennyire szeretnének az emberek napbarnítottnak tűnni. Tehát ugye itt mondjuk 3 hónapig van napsütés, akkor mindenki kint van a természetben, és ahogy süt a nap, nem tudod a svédeket behozni a szobába, azok kint vannak. Az év 12 hónapjában ők mindig napbarnítottnak akarnak tűnni, úgyhogy ezért borzasztóan népszerűek a szoláriumok, az önbarnítók. Ugye a svédek nagyon nagy előszeretettel látogatnak el melegebb éghajlatra, akár télen is. De a sminkben is nagyon szeretik a letisztult stílus, nem szeretnek semmilyen ilyen nagyon brutál szemsminket, őrült kontúrozást, ilyen nagyon nehéz alapozót, mindenben a visszafogottság jellemzi őket, úgyhogy nézzük is, hogy hogyan készül el ez a smink. Na hát vágjunk is bele, látjátok, teljesen autentikus vagyok, kék szemem van, ahogy a skandináv sminkhez teljes mértékben alkalmas modell legyek, úgyhogy most kék szemmel fogom csinálni ezt a sminket. Ezt a kis csatót be fogom tenni a hajamba, csak azért, mert kicsit zavar a hajam, de egyébként ez is illik a skandináv stílushoz, szóval vágjunk is bele. Először is fogok használni egy kis bőr előkészítést, amit én mindig használok, és ez nem más, mint egy kis UV-védelem. Tudom, hogy ez viccesen hangzik, mert hát itt sötét van többnyire, ugye télen, de hát én úgy gondolom, hogy UV-védelemre mindig szükség van. A másik fele meg az, hogy a fényvédő krémek általában nagyon jól hidratálnak, és nagyon jól rajta maradnak a bőrön, úgyhogy egy egész napos hidratálást adnak, és ezt szeretem itt használni a szemem körüli érzékeny területen. Most fogok használni egy primert, de eléggé érdekes módon. Ugye ennek a sminknek az a lényege, hogy egy ilyen nagyon ragyogó, fényes, tényleg, mint hogyha Honoluluból jöttél volna vissza, körülbelül olyan hatása legyen, de én nem akarom, hogy mindenhol fényes legyen, mert hát itt középen, ugye a T-zónában, hogyha fényes, akkor ez egy kicsit ilyen izzadságszerű. Úgyhogy ezt a Maybelline Fit Me mattító primert fogom használni, és egy picit itt a homlokomon, egy kicsit itt az orrom körül, és egy picit az államon. Így, és kezdhetünk is az alapozással. Én a Superstay-t fogom használni, szintén a Maybelline-től, és egyébként ez egy új szerelem, ez egy annyira, de annyira jó alapozó. Igazából ez egy ilyen skin tint, nem is lehetne alapozónak mondani, mert egy nagyon könnyű formula, egy ragyogó hatást, tehát tényleg elképesztően szép. Az idősödő bőrön tényleg egészen fantasztikus, úgyhogy én ezt nagyon ajánlom, hogy próbáljátok ki. Van benne C-vitamin, mindenféle jó dolog. Nem fog mindent elfedni, de hát egy bizonyos kor fölött szerintem nem is ez a lényeg, hogy tényleg mindent eltüntessünk, hanem egy ilyen nagyon szép bőrfelszínt adjon, de egyébként fiataloknak is abszolút tudom ajánlani. Én ezt így szoktam csinálni, ahogy most így mutatom nektek. Ezt nyilván csak magamnak használom, úgyhogy nyugodtan hozzáérinthetem az arcbőrömhöz, és szépen elegyengetjük. Én csak ecsettel szeretem használni, mert egyrészt nagyon csúvás leszel tőle a kezeddel használod, másrészt meg ezzel sokkal-sokkal jobban el tudod oszlatni, úgyhogy én soha nem javaslom senkinek egyébként az ujjal való alapozást.
főleg, hogyha valakinek hosszú körme van, és egyébként is sokkal spórolósabb szerintem egy ecsettel elkenni. Szóval nem veszítesz olyan sokat az alapozóból. Látjátok, hogy már mennyivel jobb a bőröm, és még épp, hogy csak elkezdtük ezt az egész sminket, és hát egyszerűen imádom. Tényleg olyan, mint hogyha nem is lenne rajtad semmi, és 24 órán keresztül tart. 24 órán keresztül. Egyszerűen imádom. A számon egyébként csak egy ilyen szájolaj van, azért ilyen piros, mert kifújta a szél, olyan hideg van, hogy az borzasztó, befagy a kis fenekem, de hát mit várunk Svédországtól, így van. Még egy nagyon picit ide föltettem az orca részemre, de csak azért, mert nagyon ki vagyok pirosodva, ugye amikor a hidegről bejön az ember, akkor így elkezd kiolvadni a feje. Na és pontosan ez történt velem is, úgyhogy egy picit ezt leredukáljuk. A következő lépés a bronzosítás lesz. A bronzosítás az borzasztóan fontos ez a sminkhez, ez a legeslegfontosabb. Minden svéd nő úgy akar tényleg kinézni, mint hogyha a trópusokról jött volna vissza, még a legnagyobb télvíz idején is, úgyhogy bronzosítani mindig kell. Hát én ezt a bronzosítót fogom használni, ami már majdnem elfogyott, de hát ebből látszik, hogy mennyire szeretem. Ez a Rose Ink-nek a Seychelles bronzosítója. Szóval szépen elkezdem bebronzosítani a homlokomat, egy ilyen kis duci ecsettel, ez egy ilyen kabuki ecset. Mindenképpen krémes bronzosítót ajánlok ehhez a művelethez, és csak szépen így felmelegítjük a homlokunkat, mintha megcsokolta volna a napocska. Na jó, megint váltok egy ecsetet, szerintem egy ilyen ecset lesz a legjobb, és szépen az arcunkat is elkezdjük bebronzosítani. Látjátok, milyen szép színe van? Megpróbálok eleget használni, hogy látható legyen kamerán is. Nem kell félni tőle. Ha kicsit túlmentél, akkor az alapozó ecsettel mindig vissza tudsz jönni, ezért is érdemes egyébként alapozó ecsetet használni, mert azzal mindig tudod finomítani egy kicsit. Természetesen egy kicsit a tokánkat is el fogjuk tüntetni. És ha már itt tartunk, akkor egy kicsit teszek a dekoltázsomra is. És egy olyan kamerát használok amúgy, amiben nem látom magam egyáltalán, úgyhogy reméljük, hogy jól fog sikerülni ennek ellenére ez a kis smink. Mondjuk azt, hogy szerintem már eléggé turistának nézek ki. Aki Balin járt, most felsorolom az összes trópusi helyet. Most jöjjön egy kis korrektor. Ezt az ELF korrektort én imádom, nagyon-nagyon jó, tényleg nagyon jól fed, szuper tartós, azt hiszem ez is 24 órás, nem tudom, de egy ilyen hidratáló korrektor, és most megmutatom, hogy ezt hogy szoktam használni. Fölteszek egy picit így a kezemre, fölteszek egy cseppet az alapozóból is a kezemre, remélem, hogy látjátok. És ezt a kettőt, ezt így össze fogom tapicskolni itt a kezemen. És ez egy elengedhetetlen rész, hogy ezt a részt picit felvilágosítsuk a szem alatt. És szépen így dolgozzuk. Használhatok egy kicsit kisebb ecsetet is, egy ilyen kis fluffit. Én nagyon szeretek ide betenni egy kis korrektort, mert hogy itt már ugye egy ilyen kis mélyedés van, és amikor használom ezt a korrektort, ez nagyon jól ki fogja hozni. Na jó, most jöjjön egy nagyon izgalmas, mert hogy ezt még én se próbáltam ki. Vettem egy ilyen tubusos, folyékony pirosítót, és ami a trükk ebbe, vagy a trübáj, hogy általában hideg színű pirosítót szoktak használni, valamilyen pinkeset, ezért vettem ezt a Makeup Academy Razzleberry, ez a neve ennek a pirosítónak, és nagyon durván piros, tehát így néz ki, úgyhogy én szerintem ezt először a kezemre fogom tenni, mert már kipróbáltam, és nagyon-nagyon brutális, úgyhogy megnézzük, hogy ez hogy fog működni. Ezzel az ecsettel így picit enyhén szólva brutál színe van. De nagyon szép. Minden krémes legyen, ez nagyon fontos, a krémes bronzosító, a krémes pirosító, ezek elengedhetetlen részei a
skandináv make-upnak, teszünk az orrunkra is. Hát ezen majd még kell egy picit dolgozni, semmi gond, mert hogy visszamegyünk az alapozó ecsettel, és szépen elfinomítjuk. De szerintem nagyon szép egyébként ez a szín, ez nekem nagyon tetszik. Kicsi pír az orra. Picit felrakunk a szemre is. Ez szerintem már eddig is jól néz ki, főleg, hogy a szemen is van. Aki kék szemű, annak ez nagyon szépen kihangsúlyozza a kék szemét, esetleg a zöldet is, úgyhogy szerintem ez már egy fél siker. Hát azt hiszem, hogy ez a pirosító ez egy darabig el fog tartani, mert tényleg gyakorlatilag csak egy ilyen miniatűr hangyányi csepp kell belőle. Na jó, jöjjön a szemöldök. A szemöldökben itt nagyon-nagyon divat ez a laminálás, ez mikor így nagyon fölfésülik a szemöldököt, úgyhogy most valami ilyesmi stílust fogunk létrehozni. Van egy ilyen szemöldök zselém, ezt most vettem. Nem is tudom kinyitni. Fogom ezt a szemöldök ceruzát, ennek a végén van ez a kis valamicske. Kicsit el fogjuk ezt ferdíteni. Jobban belefér. Hú, és most szépen felzselézzük az én nem létező szemöldökömet. Remélem látjátok, mi történik. És megkíséreljük a másik oldalon is. Remélem, hogy látjátok, mi történik. Hát fantasztikusan nézek ki, komolyan. Wow. És fogjuk ezt a szemöldök ceruzát, és szépen ilyen kis szálacskákat fogok ide berajzolgatni, hogy úgy csináljuk, mint hogyha több szőröm lenne itt. Hát, meglátjuk, hogy ez hogy alakul itt. Én megpróbálok ilyen kis szőröcskéket ide varázsolni, mint egy kis ilyen hátteret, hogy egy kicsit teltebbnek tűnjön ez az én kis fonnyat szemöldököm. Remélem nem takarom el nektek nagyon. Nehéz, hogy ti is lássátok, meg én is. Annyira egyébként nem rossz szerintem. Hát fura mindenképpen. Na hát akkor jöjjön a szemhéjfesték, ez tényleg borzasztóan egyszerű lesz, semmi extra. Avval fogom kezdeni, hogy az alapozó, ami a szememen van, ezt egy picit elsatírozzuk. És fogok egy lapos ecsetet, és egy ilyen világosabb színű matt szemhéjfestékkel, majdnem mindig ezt szoktam használni egyébként. Ezt így ide szépen fölvisszük, és felvilágosítjuk ezt a... nem kibögtem a saját szám. Ezt a belső részt, ezt egy kicsit így felvilágosítjuk. És most veszünk egy duci ecsetet, és egy pici ilyen kis rózsaszínest, ide bele fogunk satírozni a mélyítőbe, illetve egy kicsit fölé. Ennyi a szemhéjfesték, egyáltalán nem bonyolult, most jöhet egy kis szemceruza, hát én nekem csak ez a jumbo szemceruzám van, úgyhogy ecsettel fogom használni, de te nyugodtan használhatsz egy szemceruzát. És egy kicsit megerősítjük itt a szempilla vonalat. Tényleg nem kell sok, csak egy pici kis vonal. Én sokkal jobban szeretek szemceruzát használni ehhez, mint tusvonalat, mert azért amikor már az embernek van egy kis, hát lógó
rész a szemén, akkor az már nem olyan könnyű. Na és most jöjjön, ami nélkül nincs smink itt Svédországban, az a szempilla. Tehát a szempilla az teljesen föl kell, hogy legyen göndörítve, nagyon sokszor használnak egyébként ezt a szempilla göndörítés tartós, milyen szempilla liftinget. Hát most megnézzük, hogy én mit tudok az én kis csofadék szempillámból kihozni. Lehet, hogy fogok használni műszempillát, meglátjuk. Minden esetre először begöndörítjük. És most jöhet a szempilla spirál, én Maybelline-nek a Sky High Cosmic Black szempilla spirálját használom már évek óta, és szépen kifestjük vele a szempillánkat, amennyire csak lehet. Szempillának nagyon nagy szerepe van ebbe a sminkbe. Hát ennyit tudtam kihozni, azért szerintem elég nagy a különbség a két szemem között, úgyhogy nyilván itt a fiatal lányoknak tök hosszú, ilyen óriás szempillája van, nagyon sokszor használnak szempilla hosszabbítást is, de a szempillának, nem tudok beszélni, a szempillának mindenképp erősnek kell lenni, és nagynak. Na jó, hát ennyi. Ennél több nem lesz ebből, akárhogy is próbálkozom, de a szemünk kész is van. Na és akkor jöjjön most egy kis Isadora, egyébként az Isadora az egy svéd márka, és egy nagyon jó kis márka, és ez egy ilyen glow stick. Hát most tiszta pirosító a kezem, de remélem látjátok, ez egy elképesztő termék. Ezt fogom használni egy kis ilyen bronzosításnak. Elképesztően gyönyörű. Csak így a kezemmel szépen egy kis extra fényt adunk a már amúgy is fényes arcunkhoz. Na nézzük, hogy néz ez ki, mert igazából semmit nem látok. Hát szerintem nagyon jól néz ki, nem tudom mennyire látszódik ez a kis fény. Akkor jöjjön a száj. És ez is egy ilyen kicsit núdosabb, rózsaszínesebb rúst fogunk használni, de előtte egy Miss Stockholmnak a szájceruzáját fogom használni, és ez egy picit ilyen sötétebb szín. Egy picit ilyen barnásabb. Ezzel a ceruzával egy picit túl fogom húzni a számat, egy kicsit megnagyobbítjuk. Egyébként itt Svédországban, meg így a skandináv országokban ez a nagyon szép telt száj az abszolút trendi, úgyhogy nagyon sokan föl is töltetik a szájukat, hát mi megoldjuk így okosba. Láthatjátok, hogy ez a szájceruza ez eléggé közel van a saját számnak a színéhez, kicsit sötétebb, úgyhogy tökéletes ahhoz, hogy egy picit megnagyobbítsuk. Na de nézzük a rúst. Ez egy olyan rúzs, ami egy ilyen nagyon tartós rúzs, és van egy ilyen két oldalú, és a másik fele ad egy ilyen nagyon szép fényt. Így szerintem elég jól néz ki, és most jön a fény, ami nélkül ez az egész elképzelhetetlen, mert a nagyon erős szájfény az elengedhetetlen része ennek a sminknek. Most látom, hogy a fülbevaló mit csinál. Kicsit így önálló életre kelt ez a fülbevaló. Megregulázzuk. Nagyon érdekes dolgot vettem észre. Véletlenül, hogy szétkaptam itt a heves sminkelésbe ezt a highlightert, és így ennyi van benne. Látjátok? Ez elképesztő. Úristen, az ember azt hinné, hogy ez tele van, nem?
Ez elképesztő. Ennyi van benne. Úristen, hát komolyan mondom, ez vicc. Na de viccet félretéve, ezt kiveszem mostan a hajacskámból. Így néz ki a skandináv make-up look. Szóval ez a végső végeredmény. Szóval szerintem egy nagyon szép smink, egy nagyon egyszerű, nagyon friss, a hétköznapokban is remekül használható, úgyhogy érdemes kipróbálni. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltok erről az egész skandináv életstílusról, a divatról, a sminkről, az egész esztétikáról, amit ez a skandináv divat jelent. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy hogy tetszik nektek, vagy túl minimalista, túl visszafogott, nektek jobban tetszik egy kicsit, amiben jobban kifejezik az egyéniségüket. Kérlek, hogy írjátok meg kommentben, mert nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltok erről. És ha gondoljátok, akkor más stílusokkal is szívesen folytatom, akár lehet ez egy egész sorozat, különböző égtájaknak, vagy országoknak a stílusa, Olaszország, Franciaország, stb. Úgyhogy írjátok meg, hogy mi az, ami esetleg érdekelne titeket. Hogyha tetszett ez a videó, akkor mindenképpen szeretnélek megkérni, hogy lájkold, mert ez nekem egy nagyon jó visszajelzés, és hogyha úgy érzed, hogy másnak is érdekes lehet, akkor mindenképpen oszd is meg, ne legyél irigy, osszuk meg másokkal is. Természetesen azt már nem is említem, hogy iratkozzál föl, mert nyilvánvalóan ilyen klassz tartalmakról nem akarsz lemaradni, úgyhogy ha eddig nem tetted meg, akkor iratkozzál föl, nyomd meg a kis csengőcskét is, hogy ne maradj le semmilyen klassz új videóról. Egyébként meg nagyon köszönöm, hogy itt voltál ma is velem, találkozunk hamarosan. Sziasztok!